Egy eléggé hullámzó meccsen vagyunk túl, a meccsen eléggé beragadtunk a buszban, nagyon lassan játszottunk, felvettük az ellenfélnek a tempóját, nem azt játszottuk, amit alapjáton megbeszéltünk és tudunk, de a félidős elmosás után úgy érzem, hogy jól tudtuk kezdeni másfél főt, aztán sikerült egy nagyobb különbséget közé tenni, amit a végén a sok kiállítás miatt nem tudtunk megtartani, de ettől függően nehezen indult a mai mérkőzés, de sikerült 12 gólt tenni közé. A védekezés kicsit döcögősen halad, de a végére azt is össze tudtuk szedni. A támadásban nagyon jól összejátszott a csapat, és nagyon sok szép gól született. Örülök, hogy én is hozzá tudtam tenni a csapathoz és a csapat győzelméhez egy góllal. Remélem még sikerül majd a következő meccsen is lőjek, és hozzátennem ahhoz a győzelemhez is, csak a Kispest.